Csálom mindenkit, Lőrinc Gabi, üdvözöllek a videómban. Végre Anup kiadta a grafikon elemzős mai videóját, amit már nagyon vártam. A bitcoin szabad esésben, és megjelölte a célárat, 19 és 20 ezer dollár környéke, ami már egy optimális támasz lehet a bitcoinnak, ahonnan szépen lassan újra elkezdhet emelkedni az árfolyam, és befejeződhet ez a kapitulációs fázis. Ennek az idejét körülbelül 6 hónap és 9 hónap között lőtte be. Hogyha érdekelnek a részletek, akkor én most végig magyarázom, fordítom a videót, amit tudok belőle, és tarts velem! Destroy that like. Let me take a sip of coffee and then we'll start this video. Várjuk meg, míg megkávézik, aztán kezdi a videót. Welcome everyone and thank you so much for joining in. So as you can see, the price of Bitcoin is showing this free fall type of scenario, but this is when you say exactly as predicted, because we were calling. Tehát a bitcoin jelenleg egy szabad esésben van, és teljesen úgy van, ahogy ő ezt megjósolta előre, az indikátorok, meg az elemzései, meg minden alapján. This price movement to happen. I mean, price seeing this retracement up to 24,000, even lower towards this 19 to 20,000 range. But before that, first the target was around 24,000 area, because we said very clearly. Tehát jelenleg a 24 ezer dollár volt az a leesési célár, amit ebben a hónapban az egyik indikátor majd fogja mutatni, hogy melyik alapján előre lehetett látni, mennyi a legaljunk volt, de ő úgy gondolja, hogy menni fogunk még ettől lefelé is. According to the CPI indicator, the monthly S1 line was lying somewhere around that area, and now since the price of Bitcoin has reached the monthly S1 target line, what to expect next? Because according to this very symmetrical triangle, tehát a CPI indikátor alapján a 24 ezer volt a legalja, és hogyha ezt elérjük, még mire számíthatunk még ezen kívül? it has played out perfectly. According to this right angle broadening wedge, it has played out perfectly, as you can see, around this 24,000 range. And also guys, itt volt megint ez a right angle broadening wedge, ez megint egy ilyen minta, egy medvés minta, amit itt látunk, az árfolyam, amit itt szépen lekövetett, és ebből nagy eséllyel itt, hogyha megtörik ez a támasz, akkor folytatódik a csökkenés. Ahogy itt láttuk, megtört a támasz, a csökkenés hát nem így folytatódott, mint a minta alapján, hanem így lefelé, mint a szabad esésben. And also guys, I showed you with this CPI indicator and the Bollinger Band squeeze. This month, June month, is going to be a very, very volatile. Tehát ez a CPI indikátor, ez minden hónapban megmutatja az aktuális ellenállásokat és támaszokat, vagy talán célárakat. Amiről volt szó már a régebbi videóiban, hogy 39 ezer dollár lehet a célár, hogyha kiszakadunk, itt támaszt találunk, viszont nem találtunk támaszt, és ilyenkor a legalja az 24.759 volt, amit szépen, tökéletesen be is teljesített a bitcoinnak az árfolyama. De és ez a Bollinger csatorna, amiről szó van, amikor így összeszűkül, akkor ott nagyon nagy mozgás várható utána, vagy fel, vagy le. Ebben az esetben lefelé mentünk. Month for Bitcoin and crypto in general, and now you can see, as soon as we broke the support around this 28,000, the lower band area, the price of Bitcoin started free falling, and this free fall is showing us that now, since we have already approached around this monthly S1 line, as you can see, the target has been reached. Amit beszéltük, 29 ezernél elvesztettük a bitcoin támaszt, és onnan ment lefele 24 ezerig a havi. Ez egy támaszig. Right, the first target has been reached, so that's why what I'm actually expecting now is some sort of a range bound and also some really rally type of scenario playing out here in price action of Bitcoin. So that's why guys, that's why please do not try to catch the falling knife, and also not to over leverage yourself. And since the price here, as you can see, is showing this clear. Tehát amikor ilyen szabad esés van, akkor azt tanácsolta, hogy ne nyújj bele a hulló késekbe, mert akkor megvághatod magad, és semmilyen szín alatt ne használj a tőkeáttételes kereskedést. Volatility, this downward movement, I think, has not found bottom yet. Why? Még mindig azt gondolja, nem találtuk meg az aljat, tehát még most nagyon óvatosnak kell lenni, és ki kell várni. Why am I saying you this even after price of Bitcoin has reached around this 24,000 area? This here
is just the first target for this month, guys. And according Tehát ez csak az első célpont volt lefelé, ebben a hónapban az a 24 000-es, ebből még ugye valószínű menjünk lefelé, azt mondja. to this CPI indicator, let's look at the monthly S2 line. If this is going to follow, let me add this monthly S2 line. So the monthly S2 line, the next monthly S2 line is lying Bejelölve a következő kettes támaszt lefelé, azt fogja most rajzolni. around 17,700 price area. I'm not Hoppá. 17.755 a kettes támasz ebbe a hónapban az indikátor alapján. Azért az már nagyon durva. going to focus around the 17,000 yet, but for us, we are aware, guys, the 22,000, even this 19 to 20,000 target area could be reached, because according Tehát a 19-20-22 ezres tartomány azt mondja, teljesen benne van a pakliba, hogy addig lemegyünk. to this 1, 2, 3 reversal order, ABCD reversal pattern, we have found out that in the past price action, whenever the price of Bitcoin has started this actual downward rally, this actual downward rally had something in common. I mean, after breaking the support line, also forming this dead cat bounce type of scenario. Ezt a grafikon már mutatta korábban többször is, amikor elveszti a bitcoin a támaszt a medvepiacban, akkor ugyanannyit esik, mint ami nagyon sokáig volt neki ez a támaszvonal. Itt a 4 éves ciklusokban nagyon jól látszik, ami itt nálunk ez a 33, itt 34 ezres, hát a 30 ezres zóna környékén volt, és amennyit esett le a csúcsról lefelé, ugyanannyit várható lefelé, és ezért lövi be ezt a célárat. Ezt magyarázza végig. Bottom might not be in yet, so for actual bottom, we have to find a proper support around this. És ugye látjuk, hogy itt a célár nem ez a 200-as mozgó, mert ezt most látjuk, hogy ez $22,400 jelenleg, hanem a célár még ettől is lejjebb van, azért lövi be ez az indikátor alapján a 18-19-20 ezer dollár környékét. 200 weekly moving average, but what I personally think is that the price of Bitcoin is going to see further retracement dipping below this 19-20,000 quick week around that area, and then finally jumping over this 200 weekly moving average and starting this. Tehát 19-20 ezer dollár körül emeltünk, le fogjuk szakítani szerinte ezt a 207-es mozgó átlagot is, és utána valószínű, hogy elmegyünk felfelé, legalábbis a múltban mindig így volt, hogy elmegyünk és akkor támaszt találni, és újra indulunk felfelé. This actual consolidation, because for us, for an actual markup phase, we need a proper accumulation phase or a capitulation phase, because we know Tehát a lényeg, hogy egy tökéletes összeomlási fázisnak kell lenni, miután jöhet emelkedés. És az emelkedéskor ugyanez a lényeg, hogy ott pedig egy tökéletes emelkedési fázisnak kell kibontakozni, miután a csökkenés fog következni. Ez így egyenes arányban kell állnia egymással. I have talked about this capitulation phase. I also showed you why this is so important for us. Many were like, hey, the price of Bitcoin has already dropped more than 50%, 60%. So that's the bottom, and we could be starting this new markup phase. I was warning you that the bottom is in when we end this capitulation or find a proper accumulation phase. And now, if we look at this in a monthly time frame, ez egy újabb grafikon, ezt is mutatta már, az összeomlási szakaszokat rajzolja be, ami még most kezdődött el nálunk az indikátor alapján, és amikor ugye beesett a bitcoin, még az nem az volt az alja, és látjuk, hogy persze, hogy nem az volt, mert azóta is megyünk lefelé, hanem abban az összeomlási fázisban vagyunk jelenleg. The capitulation phase, just like here from the past price action, has just started. You can see average. És ugye ez még csak most kezdődött el, ez az összeomlási fázis, és ha visszanézzük a történelmet, 2015, 274 nap, 2019, 182 nap. Na most ez a mostani mennyi lesz? A minimum 6 hónap szerintem. Az a legkevesebb. Még valamikor itt valami helyreállás várható. It's a line below 50 level, William percentage error below -80, and also the T3CCI in a monthly time frame in a negative territory, indicating the capitulation phase has just begun. So tehát most kezdődött el az összeomlási fázis, látszik az indikátor, mind a három indikátorok alapján. Az RSI, ez a Williams alligator percent, ez pedig ugye ez a MACD. This capitulation phase ended after 274 days. The second one ended after 182 days. So that's why, guys, that's why we still have a lot of time until this capitulation phase ends. So far, we had this 1 month capitulation according to these indicators.
Az indikátorok alapján jelenleg 1 hónapja vagyunk az összeomlási fázisban. 1 hónapja, ami nem túl sok. This is going to continue at least just like here from the past example, then you can see guys. Na most ezt nem tudjuk, hogy mennyi lesz, ugye nyilván, viszont azt látjuk, hogy egyre kevesebb, egyre rövidebbek ezek a regenerálási fázisok. The actual movement or this capitulation phase could last at least towards this November, December month. So that's why, please do not try to catch the falling knife. I'm warning you again and again. And now. Ne nyújj bele a hulló késekbe, nem győz figyelmeztetni állandóan. Tehát nem kell neked rögtön bevásárolni, most van egy kis dolog, hogy belevágni az egészet, csak óvatosan. Dollár, cost average, mindig egy picit. If we look at this, according to this bear flag scenario is also playing out 1-to-1 because Ez is ez a medvezászló forgatókönyv, erről is már volt szó, hogy amikor a csúcstól elkezdtünk lefelé esni 70 000-től, akkor 2 ugyanolyan minta rajzolódik ki. És közben itt volt egy emelkedő fázisunk. És ebből nagyon sok elemző azt gondolja, hogy ez a medvezászló, aminek vannak célárai, mint mintának, nagyon jól látszik, ugyanezt szinte lekövette a piac, ugyanígy nézünk ki. Amennyit leestünk, utána ennek az emelkedő csatornának a tetejétől ugyanannyi várható leesés továbbra is. És jelenleg itt állunk benne. Közben volt ugye egy kis emelkedés, meg stb. Ellenállások, de látjuk lefelé megyünk, itt a mágnes, és ez húzza ide ehhez a szinthez az árat, ami, és nem látom bele, hogy 22, olyan 19-20 környéke. Tehát ez az indikátor is azt támasztja alá, hogy 19 és 20 ezer az talán egy nagyon erős, optimális támasz lehet, ahonnan tud fordulni a bitcoin árfolyam. I was warning you guys, since the price of Bitcoin is forming a very similar example, just like here from the past price action, we were also expecting a very similar to happen here. Now, since the price of Bitcoin is clearly showing this downward rally, according to this bear flag, our target, right, our target is going to be around this 19 to 20,000 area. So that is also one reason why I was showing you that the price of Bitcoin, if we are going to see this rally here to the downside first, the CPI target around 24,000 is going to be one very, very important line where we could be finding support for the medium short term or also some sort. Tehát ez a 24 000-es szint, meg az előző indikátornál, amit mutatott, ez lehet egy kis ellenállás tehát ideiglenesen, ahol lehet egy kis visszaemelkedés, de nem lehet, tehát ő azt mondja, hogy ez nem lesz stabil támasz, hanem megyünk még lejjebb is. Sort of a consolidation, but the downward rally is going to continue because we have. Így van, tehát a csökkenés az folytatódni fog, hiába lesz benne egy kisebb emelkedés. Persze, hogy lesz, hát annyit esett már, hogy még most volt ez a 7-8 hete, csak lefelé ment a piros gyertya. Egy volt benne egy kicsi, de utána megint lefelé. Biztos, hogy lesz benne valamennyi emelkedés, de a nagy trend továbbra is megy lefelé. I've seen, according to this bigger time frame, this 1-2-3 reversal pattern, and also according to this capitulation phase, the price of Bitcoin still has a lot of room here in the downward direction, guys. That's why we are aware. Tehát még az esésben még mindig rengeteg helye van a Bitcoinnak. Időben, árban, mindenben, hogy az folyamatosan menjen lefelé, mégis elérje azt a célárat. This lower target around 19,000 to 20,000 could be also on the line. But if you look at this here in a very, very simple way, if you have been following me for a while, we have talked about this Williams alligator indicator. Ez most egy újabb indikátor alapján rajzolgatja a vonalakat, ez a Williams alligator indikátor, és akkor ezt meg fogja mutogatni, hogy miért megyünk még mindig lefelé, mert ezt mutatja a vonalat. Plenty of time, but I have also warned you why we have to be very careful, because in our case, right, this crossover what we were witnessing was a bearish crossover, because we have seen, guys. Tehát itt volt, azt mondja, április közepén volt itt egy medvés keresztezésünk a grafikonon, amikor is utána mentünk lefelé. Amikor ilyen keresztezés volt, hogy a zöld vonal van alul, akkor mindig az árfolyam megy lefelé. Még meg nem fordul. Each and every time here in past price action, in an uptrend, right, in an uptrend like this, the Williams alligator indicator, the crossover is always a bullish crossover. I mean this green line appearing at the top, blue line at the bottom. Tehát ez ugyanúgy fordítva is igaz, amikor a zöld vonal van felül az indikátor szerint, és megyünk felfelé, akkor az látszik, hogy az egy bikás trendben mindig így van, amíg meg nem fordul. Utána, amikor lefelé megyünk, akkor a zöld vonal van lent. Amikor felfelé, akkor pedig felül.
But when we see the opposite happening, the blue line appearing at the top, green line at the bottom, it usually reflects a reversal. Here, Amikor a trend megfordul, zöld vonal alul, kék vonal felül, akkor megyünk lefelé. in an uptrend, you can see green line at the top, blue line at the bottom. Every time whenever we saw Ugyanúgy, ha megyünk felfelé, zöld felül. Megyünk felfelé, zöld felül. Amikor megyünk lefelé, zöld alul. a crossover with green line appearing at the top, blue line at the bottom, after that the price of Bitcoin showed this very nice impulsive movement. But in our case, this here was a bearish crossover which pointed us that hey, we have to be extremely careful because now the price of Bitcoin could be starting this downward rally. It did. We also had this consolidation around this area, quick relief rally, and then again started this downward price movement. Tehát amikor közben van egy kis emelkedés, akkor ezek a vonalak megcserélődnek, lehet benne emelkedés, de utána a trend továbbra folytatódott lefelé. And now if you follow this Williams alligator indicator, you can see very clearly, guys, this is still a bearish crossover, and what I want to add. Tehát itt ez a legfontosabb, ami volt áprilisban, ez egy medvés keresztezés volt az indikátor vonalaknak. And in this area is a very simple falling trend line, because yesterday, if you have watched my video, I made it very clear. This falling trend line along with this Williams alligator indicator is a very, very important line of resistance. Price tried. Tehát amikor esik az árfolyam, ez egy nagyon jó, illetve nagyon kemény ellenállás az árfolyamnak, vagy amikor ezt át akarja szakítani, ami itt ugye megtörtént, és azért volt itt egy nagyobb emelkedés. De viszont itt többször, itt ugye látszik, hogy ezek ellenállások, és nagyon sokszor elutasította a piac. Plenty of time to break above this Williams alligator indicator and also this falling trend line, we got a rejection. And each and every time we got a retracement, price saw bigger pullback. And that Így van, tehát minden elutasítás után még nagyobb esés jött. was also a reason why I showed you yesterday with this exact scenario where the price of Bitcoin was also getting rejection from this falling trend line, and now you can see this falling trend line area is also the area where we have this Williams alligator indicator. So now Tehát ugyanígy látjuk, hogy elutasítás, árfolyam visszaesik. Elutasítás, árfolyam visszaesik. Itt megint volt elutasítás, most szabad esés. now here this Williams alligator indicator along with this falling trend line is actually a strong line of resistance. So if this exact scenario is going to happen just like here from past price action, then you can see, guys, the price of Bitcoin could show a movement here in this manner, showing some small relief rally again around this 28,000, 27,000, getting rejected. Az árfolyam ugye most jött egy szabad esés. Most lemásolta ugyanazt, mikor innen visszautasította az árfolyamot, ide húzta, hogy ha ugyanezt történik, akkor ugyanígy fog kinézni az árfolyam. Vélhetőleg. Lehet itten egy emelkedés, olyan 28-29 ezer dollárig, de ott valószínűleg megint el fogja az árfolyamot utasítani ez az ellenállás, és akkor ugye megint menjünk lefelé. Ennek az alja, ahogy látom, ez már nagyon durva, 17.500, még ha csak egy pillanatig is, ha beigazolódik ez az előző trend, ami itt volt. From this Williams alligator indicator and also this falling trend line, and then dipping further here to the downward direction. So only after we find a proper support around this 19,000 to 20,000 support from this 200 weekly moving average, only after that the price of Bitcoin could be slowly starting to end this capitulation phase and also end the accumulation phase. So until then, you can see this is a clear sign of danger, which I have been warning you guys since a couple of weeks, even months now. So these are some of the quick updates that I wanted to share with. Tehát amit ő már hetek, hónapok óta magyaráz a videóiban minden nap mindenkinek, hogy megy az árfolyam lefelé, lehetnek kisebb emelkedések, de ne nyújj bele a hullókésekbe, és ne használj tőkeáttételt, mert a piac lefelé megy. Az indikátorok alapján nagyon szépen végigmutogatta az összes indikátort, hogy mindegyik alapján a trend lefelé mutat. Azt mondja, amíg nem találunk megfelelő támaszt 19-20 ezer dollár környékén, ő arra teszi, addig nem lesz emelkedés az árfolyamban. Főleg, hogyha figyelembe vesszük azt, hogy egy hónapja kezdődött el az igazi összeomlási fázis, bőven van még tér az esésre, meg az akkumulációs gyűjtési fázisra, úgyhogy igen, szóval nem szabad az egészet betenni semmikor, tehát soha
Soha nem beszélünk, amikor van valami pénz jön, fizetés, bármi, nem tesszük be az egészet, mert nem szabad. A dollar cost average az nagyon-nagyon jó megoldás, amikor egy kicsit esik az árfolyam, veszel. Megint esik, megint eszel. Megint esik, megint veszel. Szóval ettől jobb megoldás nincs a jelenlegi helyzetben, mert attól rosszabb nincs, ha mondjuk beesik, és te még vársz vele, hogy még lejjebb menjen, és ha nem megy le, akkor meg fogod venni drágábban. Vagy ha megvetted drágán, kiválasztod azt a legszerencsétlenebb csúcsot, ami persze nem most van, de ha akkor kiválasztottad 60 akárhány ezer dollárnál, akkor most pedig teljesen ki vagy készülve lelkileg, hogy megvettem, aztán most mennyit? 1/3 annyit ér. With you in today's video. If you like my work, then A videó ennyi volt. Anupnak köszönjük szépen a szolgálatait, remélem hasznos volt a videó, és találkozunk legközelebb. Sziasztok!